Itt vagyunk a Széchenyi Egyetem Mosonmagyaróvári tangazdaságában, ahol az Oasis projekt prototípus napelempark alatt fogunk elvégezni egy kísérletet. Maga az Oasis projekt az egy agriszolár rendszer, azaz elemek alatt termesztünk növényeket, és az a különlegessége a rendszernek, hogy precíziós öntözés által meg tudja teremteni az ideális körülményeket a növény növekedéséhez. Sziasztok! A területen egy növénytermesztési kísérletet állítottunk be, ahol öntözött körülmények között a napelemrendszer alatt csemege-kukoricát termesztettünk, és mindehez a terület mellett egy kontroll, öntözetlen és napelemrendszer nélküli területen is elvégeztük ugyanezeket a műveleteket. És akkor most nézzük meg, hogy milyen terméseredményeket várhatunk a kukoricában. Ahogy látjuk, a kukorica állománya jól fejlett, megfelelő, leveszünk 2 csövet, melyeken a termés mennyiségét is meg tudjuk nézni. Jól látható, hogy több csövet fejlesztenek a növények, így magas hozamot várhatunk a vegetáció végével. Csuhélevelet eltávolítjuk, akkor hozunk mellé a kontrollterülethez is összehasonlításképpen. Átjöttünk az Oasis szomszédságában lévő kontrollterületre, ahol ugyanazt a növénykultúrát azonos technológiával, azonos időben vetettük, és nézzük meg, hogy itt milyen a növényzet. Sajnos a 2026-os év nagyon kedvezőtlen volt a mezőgazdasági növénytermesztés számára. Az extrém aszályos időjárási körülmények között láthatjuk, hogy a csemegekukorica állománya jóval kisebb, alacsonyabb, a színe sokkal fakóbb, mint az öntözött területen, és innen is szedünk le néhány csövet, hogy megnézhessük, vagy összehasonlíthassuk a 2 technológia alatt termesztett növényeknek a termését. Akkor kibontjuk a kontrollterületen szedett csöveket is, és így össze tudjuk hasonlítani az öntözött Oasis technológia alatt termesztett növényekkel. Jól látható, hogy a kezeletlen, tehát az öntözetlen területeken lévő csövek jóval kisebbek, és berakódás mértéke is gyenge, ugye a cső vége, illetve ugye több helyen, ahol a termékenyülés nem történt meg, ott ugye gyakorlatilag szemkötődés nem következett be, úgyhogy az értéke, használhatósági értéke jóval csekélyebb az öntözetlen területeken lévő kukoricának összehasonlítva az öntözött területen termesztett kukoricájával. Az aszály és az elsivatagosodás nem csak távoli országok problémája, Magyarországon is már húsba vágó probléma. Láthatjuk a különbséget. Öntözés és napelemrendszer árnyéka nélkül a minőség is jóval gyengébb, illetve majd most következik a betakarítás. Én biztos vagyok benne, hogy mennyiségileg is sokkal több jó minőségű kukoricát fogunk kapni, de ha kíváncsiak vagytok rá, akkor maradjatok velünk, és kövessetek minket.